Sziasztok, srácok, én talán meg is ez itt a jó éjjelvírom. És ma Buddy's Basics. Némivel. Harmadik rész. Na láttam, ha megnézed ennyi Részek 2. Hát a rágós akarsz be. Mert az nem, srácok. És nagyon jó. jó, eddig jó, srácok. Skacok. Eddig nagyon jó a loadout. A Caesart azt elviszem, de bár a Principalnak a baromság is kell. Ne. Srácok, ezt nem hiszem. Még nem biztos. De elviszünk a szél, vagy ide jön. Na most. Itt lesz nekünk egy csokink. Itt lesz mindenféleképpen, srácok. Csoki. Ez jó lesz, ez a némtag, nem tudom minek. Fetutali. Na. Elég szép. Eltört a ruler. Ez miért? Ruler. Ez miért? A ruler. A ruler az a vanázó. Srácok, most content. De attól eltudtad, hogy... Amúgy nem értem, hogy miért van az benne, de... Wake up your dream. Most eddig... Na oké, vele lesz egy bészódak. Tesó. Hogy is kell használni a bészódat. Hát ő elment. Most. Van még egy csokink. Ott 0. Nem hiszem. Igen, most már picit szokásosabb volt. Oké, messziről hallom. Ha most már áttért az ajtón, úgyhogy vigyázzunk el, de ebben 3, ott a 3-as. Oké, ott van. Most ezt lehet. Azt mondom. Nem vitt el. Én azt hallottam, hogy az örvény az elvisz, na nem baj, új próba. Most ez a demo? Igen, ez most a demo. Viszont... Hol? Hetes. Oké. Nem, mert nincs olyan jó számolat, úgyhogy mert ez szorzás, és már nagyon... Vagy az 1-es, vagy a 2-es, vagy az... Lokot. A lokot. Hát most lesz egy bészódánk. Nem. Azt majd ilyen bejelentéskor. Oké, bészóda. Eddig nem jó. Eddig jó. 2 jó cuccunk van. És ha még a csokit kéne vennünk, és akkor tökéletesen Ne! A csoki. Nem baj. Igaz? Igen, de most nem megyünk be a csokiért. Mert ide nem kell. Vagy nem szoktak bele előtte futni. Ez egy 8-as, ott a csoki.
Oké. Jó, eddig tökéletes. Hát a loadout az igen. De hát a skill issue az nem. Ezt mindig leszoktam rakni, nem tudom, minek te várjál. Ez egy narancsfaj. Jó, de nagyon hangos a víz. Meg amúgy van rágós hülyeget, gyerek. Oké, legalább nem hallja majd most az ajtónkat. Ki van nyitva. Lejött. Ne! Ott az egy. Visszavitt kb. A spawnra. Ha? Visszavitt a spawnra. Jézus, mi? Nem, mert nincs ez az élmény. Jó, én eddig ezt nagyon értem, tehát el tudtam tudni. És vissza. Innen jön. Jó, legalább nem halljuk, hogy honnan fogja. Lehogy nem halljam. Azért nem. Az a baj, nincs rólunk, és nem tudjuk elvágni a sebességet. Hol a 7-es? 7-es. Jó, már öl. Nem tudom, még jó lesz. Eddig hiányzik 2. Utolsó 2. Mi? Meg kell nézni, hogy itt mi van bent. Jó, csoki meg egy olló. Mi nekünk az maximum ilyen emergency lesz, de ezt itt a végére kell hagyni. Mindenféleképpen. A végén lehet, hogy jól jön nekünk az a csoki, igaz? Lehet. Én még mindig ott az óra. Húzzuk oda. Ott nem lesz semmi. Azt. Nem mondhatom, hogy el fog kezdeni. Jó. De ilyenkor nem halljuk, hogy hol van. Úgyhogy ez nem a legjobb. Nem. Te rágós végre. Igen. Az, aki már látta a részt, azt tudja, hogy miről beszél. Mennyire utáljuk. És itt van az utolsó notebook. Itt át kell menni gyorsan. A stamináltam. És megmaradt mind a 3 cuccunk, de eddig ez úgy áll. Egy. Háromra jó cuccunk van, amit Balbit megakadályozhatunk. Eltűnt. Ne. Jó. Csokit vagy bészódát. Ez a bészóda lesz. Jó, bészódát. Jó. Jó, és tovább is nagyon jó. Ne. Ez háfolok. Anya, oké, akkor új próba. Nem hozunk egy ilyet így. Eddig megvan minden 2 hasznos tárgyunk. Ne. Nem baj. Most. Most ez nem bukott. Most messze van Baldi. Most elméletileg nagyon messze van Baldi. Utolsó. Ez volt az utolsó. Oké. Le fogjuk zárni itt ezt a szart. Aztán kivittük a játékot. És akkor demonstráljuk az ilyen. Léci.
Itt a vége! De mi? Kivittük! Jó! Igen, és még early access. Oj. Pacok. Na, és szerintem ennyi elég is volt. Ha tetszett, iratkozzatok fel, sziasztok! Sziasztok!